Az 1956-os forradalomról szóló megemlékezések mindig különös ünnepek, amelyek a mai kor emberétől egyszerre távol s közel állnak. Már 63 év. Majdnem 3 emberöltő telt el az akkori eseményekhez képest, így elég messze vannak a mai kor emberétől ahhoz, hogy iskolai tankönyvekben objektíven lehessen róluk írni, hitelesen lehessen megismertetni a forradalomban történteket az eljövő nemzedékekkel. A mai diákok számára már magától értetődő a magyarországi történelemkönyvekbe először csak 1990-ben bekerült fejezetcím, az 1956-os forradalom és szabadságharc. Azonban akármennyire is messze van ez a dátum a ma fiataljaitól, mégis egészen közel van hozzájuk, hozzánk a szívünkben. Hiszen akkor már éltek önök közül sokan, élnek még a mi édesapáink, édesanyáink, nagyapáink, nagyanyáink, akiknek 1956 októberétől november elejéig a forradalom jelentette a mindennapok valóságát. Akik csak félve merték elhinni, hogy elérkezhet a vágyott szabadság, az ország megszabadulhat a szovjet elnyomástól. A forradalom, a szabadság eszméje általuk él tovább mindannyiunkban, 1956 szelleme öröklődik tovább generációról generációra. A következőkben az 56 él című ünnepi műsorunkat láthatják. Szereplők Kis Alexandra, Nagy Vivien és a Black Rose Project táncosai. Fogadják őket nagy szeretettel. Thank you.
Aki megélte az előző éveket, annak nem lehetett meglepetés, ami történt. Ennek a dolognak egyszer be kellett következnie. Egy szerencsétlen, halálra kínzott nemzet, agyon sértegetett emberek föltápasztottak. Minden családból ült már valaki. Mindenkit megalázott, kiforgatott magából ez a rendszer. A szülők hazudtak a gyerekeknek, a gyerekek hazudtak a szüleiknek, hiszen mindenkinek volt valami takargatnia valója. Minden családból ült már valaki. Volt egy idő, amikor nem lehetett a történtekről beszélni. Azt hiszed, hogy mindig mindent megbocsátunk, hát hogy megtagadjuk minden álmunk, minden álmunk. Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna kedvesem, virág sincsen, te sem vagy már, miért hagytuk, hogy így legyen? Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, nem ad választ senki sem. Virág sincsen, te sem vagy már, miért hagytuk, hogy így legyen? Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, nem ad választ, ha senki sem. Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, miért hagytuk, hogy így legyen? Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, nem ad választ, ma senki sem. Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, miért hagytuk, hogy így legyen? Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, nem ad választ, ma senki sem. Tizennyolc éves voltam 56-ban. Első éves a műszaki egyetemen. Csoporttársaimmal elindultam a BEM szoborhoz. Mire odaértem, óriási tömeg volt. Megálltam a menet szélén. Veres Péter beszéde és Besenyei szavalata után egyre forrósodott a hangulat. Az elején még tényleg csak a Petőfi kör által meghatározott jelszavak hangzottak el, de aztán a kiskatonákkal kivágatták a címert, és kitűzették a régi Pálffy laktanyára a lyukaszászlót. A vége felé már felhangzott a Ruszkik haza, majd a felhívás, hogy rendezett sorokban menjünk a parlamenthez. Először úgy volt, hogy a parlament elé a Kossuth hídon át megy a tömeg, de akkor a tömeget nem engedtek át, mert a szerkezet nem bírta a terhelést, ezért a Margit hídon kellett visszamenni Pestre, ahol már egyre keményebben skandálták. Ruszkik haza, és Nagy Imrét a kormányba. 5 óra felé mentem haza a Lánchídon keresztül. A rádiók hangosan szóltak. Én már otthon hallgattam végig Gerő Ernő beszédét, amely ahelyett, hogy nyugalomra intett volna, izgató és felháborító volt, olaj a tűzre.
más csak az őszi ködbe burkolózó fák. Idegen katonák zaja nálunk az ámos fekete autóját. Pedig vártuk, hogy új tavasz ébred és eljön a hosszú forró nyár. De csak hék hideg tél jött és itt maradt 33 éven át. Közben senki sem beszélt róla. Másnap 24-én kora reggel már az ablakban álltam. Szürke, ködös, nyírkosan síralmas reggel volt. Megdöbbenve látom, hogy a múzeum körút túlsó oldalán, nem messze a Nemzeti Múzeumtól, hiányzik az egyik háznak a teteje. Lóganád, cserép, alatta pedig akár a betlehemi jászolban ülnek a fiatalok. Nagyon fiatal gyerekek, kezükben puskával egy kis tűzfészket alakítottak ki. Thank you.
Korjuti, hol a Bródi Sándor utcára néző ablakaihoz szaladtam, figyeltem. Csönd volt, de hirtelen a Kálvin tér felül észrevettem a közeledő tankcsapatot. Nem tudtam, szovjetek vagy magyarok. Szerettem volna figyelmeztetni a szemben gubbasztó gyerekeket. Integettem, mutogattam, magyaráztam. Amint elléptem az ablaktól, egy kis lövés hallatszott. Egy apró lyuk támadt az ablaküvegen. Egy bizonyos figyelmeztető lövés volt, hogy ne menjek az ablakhoz, mert felhívom a figyelmet rájuk. Kimentem hát a konyhába anyámhoz és apámhoz. Anyám kedves, szép asszony volt. Ült a széken és krumplit pucolt, hogy legyen valami ebéd az asztalon. Apám állt mögötte és pipázott, valamiféle gondterheltség, aggodalom látszott az arcán. Amikor kiértem hozzájuk a konyhába, egyszerre elhallgattak. De éreztem a feszültséget, valamitől való félelmet a levegőben. Csöngettek. Anyám még egymásra néztek, de én akkor már az ajtóban voltam. Apám megállított, hogy majd ő kinyitja. Az ajtóban két magas katonatiszt állt. Annyit kérdeztek tölt magyarsággal. Spilman András? Apám válaszolt, igen. Nem kérdeztek többet, vitték. Akkor már anyám is ott volt az ajtóban, és éreztem, ahogy a kezei a vállamat nyomják. Apám hátrafordult, és a tekintetével sugalta, vigyázz anyádra. Kiült minden, a halál elment, itt hagyott, nem vitt el innen. Létem sír lett, almat véremet őszte szívem, meg nem állt, csak ver tovább az ének vásznál. Csillagokból rajzolt arcod néztem árván, s vártam, hogy az ég elküldjön hozzám, sem talál. Valóra vár az álom, elhozott hozzám, s itt hagyta rám. Ha csak álom, vele ébresz, álmodjuk tovább. Anyám, nem csókolt csók, mit ő és mennyi legyen még, minden szó, hogy vár, benned ég. Hány elem lett, őrült lelét, mennyi elem dobban, szívverék, tél még elejár, a tavasz késik vár. Kérlek, láss meg engem, itt vagyok, nézd, újra élek. Ne ölj meg, kérlek, ne ölj meg újra minket, élnünk kell, támadjunk fel. Mennyi édes csók, mit őriz még a szám. Ki nem mondott szó, miért nem mondjuk ki hát? Hány meg nem írt levél, és mennyi legyen még? Minden szó úgy fáj, benned ég. Hány elem lett, őrült lelét,
Anyám másnap elindult, hogy hírt szerezzen apámról. Engem otthon hagyott nagyanyámmal. Magyarázta a katonatiszteknek, akik elvitték apámat, hogy engedjék elő, tisztességes ember, senkinek nem ártott, mit tehet őről, ahogy úgy hívják, ahogy. A katonatiszt anyámra nézett, és kélyes mosolyjal tört magyarsággal annyit mondott. Segíthetsz rajta. Kézen fogták anyámat, és egy sötét szobába hurcolták, ahonnan nem volt menekvés. Anyám valamikor hazakeveredett, megtörve, sápadtan. Nyakába ugrottam, átölelt, szorított, aztán napokig az ablakban gubbasztott, leste, várta apámat. De valahol a szíve mélyén tudta, hogy az, amit tett az érdekében, sajnos nem segíti a kiszabadulását. Voltak nagyot álmodók, a nincsből is várat építők, az áll nem csüggedők. Hány nagy gondolat és mennyi szív, ami századok múltán is tenni hív. Most is új tavaszt vár és jót remél, hogy fele ad, hogy ég. Bár csak értenénk a múlt intő szavát, viselt jelzést, mit csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tudd, hogy áldod itt le fönn a hömpölygő folyók, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, boldog és jövünk. Minden hozzá fűz, álma bennünk, te fáne az, hogy én. Nem a gyűlölet, a gyávaság, csak a szeretet az, ami visz tovább, hogy szebb napokban is mindig lásd mások fájdalmát. Bár csak értenénk a múlt intő szavát, az égre vésett jelzést, mi csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tudd, hogy áldott itt te föl a hömpölygő folyók, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, boldog és jövünk. Minden hozzá fűz, álma bennünk testet ül. És ha gyermeked azt kérdezné, miért vagy büszke rá, hogy miért szebb e táj bárminél. Tanítsd meg neki holt költőink énekét, hogy miért él bennünk a hűség a síron túl, és miért. Jöhet bármi, te mindig ők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, boldog és jövünk. Minden hozzá fűz, álma bennünk tested ők. Jöhet ezer új barát. Sose keres új hazát.